Shh.
semmi, de van egy dolog, Oli. Át.
szembeszél van, könnyebb utat választom kivételesen, amit eddig feltételeztem könnyebbnek, hogyha így fúj a szél, szembe, akkor ezen az oldalon kezdek, negyed környe, azaz fél hossz kopaszél, aztán egy erdő, ami egy kicsit szélcsend, negyed kör, és ugye a túloldal, ha nem fordul meg a szél, akkor a túloldalon hátszelünk lesz, meglátjuk, itt még nincs is szél, vagy most mi van? Kicsi van. Végre visszamentem a szemüvegért egyszer. Kurva sok a bogár. Paradicsomi idő, 21 fok. Kicsi szembeszél most, fordított kör. Úgy látszik, csak én vagyok dagadt. Vagy mit csinál a többi dagadt otthon? Eszik, hogy kijött a tavasz. De nagyon jó. Télen is jó volt a mínusz 10-ben, az kihívás. Ez meg a folytatás. Ilyenkor igazából még azoknak sincs mentség, akik gyengék. Mert kurva jó idő van. A dagadt ember nagyon gyenge, edzeni sincsen kedve. Olyan nagy szembeszél nincs, mert nagyon megyünk. De nem kell olyan nagy erő. Még egy dolog elképzelhető, hogy ez az erdő is fog, és majd most a lefordulásnál lesz szél. Úgyhogy végül is, ha északi szél van, ez a fordított kör sokat hoz. Északi szél az csak innét egy rövid szakaszon, kevéske távon fúj, viszont a túloldal az végig hátszeles lesz kisebb kihagyásokkal. De északi szélben ez nagyon nagyot hoz.
a visszafele kör időben. Ha igazam van, akkor egész jó időt megyünk. Olyan idő van, hogy csak na. Lenyeli az élő bejelentkezés. Ezt így kell tartani, vazeg! Mert hülyéknek van, akik állítva videóznak. De hol lehet a többi dagad disznó? Mert egyedül se szeret. Csak én vagyok dagadt. Mert ezeknek nincs akkora terejük, azért dagadtak. Van egy kis szembeszél, az finom. Juhé! Hadd fájjon! Le kell tennem ezt a szart, mert így nem kap el a röhögés! Egy ember érzi még magát kövérnek. Vagy a bazi nagy szembeszél! Na lassan jön az erdei rész. Ott meg nem lesz elég egy kéz. Csumi! Most megnézzük, hogy megette a droid a távot, de úgy tűnik nem, mert 8,4-et mér, majd meglátjuk. Na, hogy 8,4 km eddig a starttól, kicsivel indult később, pár száz méterrel talán. Úgyhogy 22,2, 22,25 lehet majd a kör vége, ha ott legyen, ahol szoktam. De kéne kis teló. Ne törjük össze a drágán centírozott felnit. Odabaszos 3000 forint volt a tutti bringánál. Két kerék centír, kiszedve vittem. Mondjuk korrekt lett, és már hogy jó,
eddig, van már 25 kilométer. Egyetlen egy jó hír, ugye itt nincs akkor a szél, ez rossz, mert itt könnyű tekerni, de legalább emelkedni fog végig, ami segíti a zsírégetést, mert nehezebb. Finom! Woo! Jaj, egy darázs, úristen! Majdnem agyon csipett! Hát hogyan kraftolódott ide egy darázs? Most jön az emelkedős. Itt lehetett volna a part mellé fordulni. Azaz, ameddig a szem ellát emelkedő. Úristen, forgósz egy tornádó! Tuba! Ott a tuba! Jó, nem kapott föl.
tényleg sokkal könnyebb a kör, és valószínűleg gyorsabb is, mert ugye itt nem fáradsz ki annyira, mint ezen az emelkedőn a rendes irányba össze, az halál. Így meg halál, hogyha elkapsz valamit. Fölébredni, ezt tekerni, ugye? Finom! Nagyon jó! Ég a zsír! Zsírevő úr! Hadd szóljon! Jaj, de jó, hogy a többi dagadt otthon eszik, nem sok embert kell kerülgetnem. Fordult a szél, hogy ilyen erős szemben szél van. Ugye? Jó lesz.
Jó lenne már tempót venni. Szervusz, Csuti! Mondom, kieszi a szelemet! Nem a Csutiba! Öregszem én is, alig bírok menni! Te most jól vagy? Hát de hátszelünk van! Ezt egy kicsit lassúra veszem ám. Ilyen időszak. Most adtam a pofájának, úgyhogy október végére már lementem 85 kilóra, meg... Azt már elbírja a szív. Így van, meg vérnyomásom is visszament, 120-80. De úgyhogy nem szedtem gyógyszert ám. Hát az a jó. Az egészség. Jaj, de is bárki. Nekem itt leér a pedál. Ilyenkor már gyorsabb az idő. Így van. Sajnos. A 30 évig nem telik, utána meg gyorsul. Jaj, de még fogsz. Ezt átvásodtál, hanem te is. Á, egy év alatt, nem? Á, hasom az nem akar elfogyni. El kéne mellé még menni terembe. Futni. Az lenne az igazi, futni. De jó mész. Hát de hátszelünk van. Hát akkor is. Olyan, mintha motoroznék. Hát jól van. Na most elfáradtam, igaz, hogy már lassan 2 órája megyek. Az igen. Veszélyes hely jön.
sehol. Most nem. Kell egy kis pihenő. Igazad van. Azért is hisztam, mert napi 11 órát lasztok nyomtam. Igen. Most elég. Egy hónapig most csak edzünk. Köszi! Hát a csuti eltűnt, vagy nem erre jött. Hét éves volt a csuti bá, akit az előbb láttatok. Sokat köszönhet neki a triatlon. Mondhatni, itt Kaposvár viszonylatban ő találta föl. Ilyen emberek kell lennének még a világnak. Az igazság az, hogy ha akart volna, simán legyűrt volna. Csak vigyázz a szervezetére, én meg nem, én tolom neki.
Hello. Adjunk a zsír pofájának, vagy a zsíros pofánknak. Kisreg, lehetem, hogy azért nem jön, mert nyom még 5 kört. Kemény. Szervezetem szerintem öregebb, mint az övé. Pedig én azt hiszem 43 vagyok, ő meg 67. Azért hoppá, 24 év, ilyenkor már kurva sok. Ha 67 éves koromban még így tekernék, az süti lenne. Olyan munkát kell választani, ahol kötelező a sport. Nem tudom, van-e olyan, és nem az ellenkezőjét díjazzák, ha reggeltől estig ott testpec valahol, mert ez nagyon nem gyere be. Ha, hagyj már neki, mi lesz? Ha, a 30-ba kéne, nem ám 28, így. Könnyed vagy. Mindegy, vonat baleset. Jaj, de jó. Ha fáj, az jó. Ha jobban fáj, még jobb. Ha nem tudod már elviselni, az az igazi. Ha már meghaltál, annyira sokáig nem viselted el, akkor elérted a célodat. Az az edzés. Ennek fájni kell, különben nincs értelme. Egy óra így is, egy óra úgy is, sőt, ha gyorsabban mész, az egy óra csak 50 perc, és 10-szer annyit használ, mint hogyha végig gurulod. Vagyis hát, ha másfél óra alatt végig gurulnám, az semmit sem használ, annak a végtelenszeresét éri. Bármi is, ami már edzés. Sarka, ez az. Gyönyörű tekerés, mint egy buszbaleset.
életbe fáj. Azaz. Húha. Ez nagyon nem volt. Kellemes. De nagyon jó lesz abba hagyni. Ez jó eset, mint egy fejlővés. Ezt a végét már finoman, mintha lovat basznánk. Segíti a regenerációt, már ha az cél. Nem szeretjük a fájdalmat. Nem most, hanem holnap. Az edzés végére egy 10 perc, nagyon könnyed, 110-es pulzusú 10 perc, mondom, 110-es pulzussal, ilyen rövid ideig, alacsonyabb terhelésen tekerünk, az a legjobb regeneráció. Ez tapasztalat, jobb, mint bármi csodaszer, többet ér, mint a hirtelen megállás és pihenés. Ez ilyenkor célszerű, keveset még utána tekerni. De 10 perc kéne, nem egy. Na mindegy, ez így sikerült. Elszállt kicsit az agyam, hogy égjen a zsírom. Jó volt. Csumi mindenkinek. Ja, meg kéne állítani az időt, ahhoz meg meg kéne állni. Jó. Activity completed.